Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Book kiadó podcastjében, és velem szemben az egyik legnépszerűbb szerzőnk Soltész Erzsébet. Én is üdvözlök mindenkit, szia Niki. A bemutatásodnál 2 titulus is van, illetve 3, tehát egyrészt dietetikus vagy, másrészt HR szakember, és ugye most már a második könyvet kapcsán mondhatjuk, hogy író is. Nem tudom, hogy a sorrend számít-e. Jó a sorrend így szerintem. Okay. Író az kicsit túlzás szerintem, mondjuk így, hogy szerző. Hát két könyved már. 2 kötetes szerző. Okay. Ugye tehát kezdjünk akkor sorjában, ugye egyrészt volt egy sorrend, ahogy bemutattalak, de hogyha az életed időrendjét nézzük, akkor ugye amivel kezdünk, az a közgazdász és HR szakember. Igen, ez volt az eredeti választásom, úgyhogy az életemnek az első szakasza az egyáltalán nem szólt semmilyen szinten a táplálkozásról, táplálkozástudományról, hát a mikrobiomról meg pláne nem. Úgyhogy. Van egy idézet a könyvedben, ami engem megfogott az előszóban, azt felolvasnám, és ezt szerintem többet elmond rólad, meg bemutat. Az pedig úgy hangzik, hogy honnan jöttek az életembe a rostok és ez az egész mikrobiom dolog. Nem erre készültem gyerekkoromtól, nem öltöztem rostudatos dietetikusnak farsangon, és persze az egyes típusú cukorbetegség sem szerepelt a karrier céljaim között. Igen, ez az érzés, ez valóban bennem volt folyamatosan, hogy mennyire elterelődtem az eredeti választásomtól. Maga ez a közgazdász meg HR szakember irány se egy gyerekkori álom volt. Matekos gimibe jártam, és a közgázon meg ezek a kicsit emberközpontúbb területek fogtak meg. És hát valóban ez a 20 évvel ezelőtti cukorbetegségem, ami ilyen derültékből villámcsapásként érkezett, az vetette föl bennem először azt a kérdést, hogy akkor mi működik itt belül, vagy mi ez az egész? Addig foglalkoztam vállalati folyamatokkal, meg munkaerőközvetítéssel, meg szoftverekkel, és akkor hirtelen egy kicsit a fókusz belőle került. Ez egyébként én azért olvastam fel tőled ezt az idézetet 2 dolog miatt is. Az egyik, hogy egyrészt egy személyes indítatása volt a pályaváltásodnak a cukorbetegséggel, másrészt szerintem, ami miatt egy népszerű szerző vagy, hogy ezt az egészet próbálod meg igyekszel hitelesen úgy mutatni, hogy ez nem egy tragédia, nem egy probléma, hanem ezt lehet egy ilyen nagyon tudatos és egyben laza, de természetes szemszöggel meg módon kezelni a betegségeinket, és azt is, hogy egészségesebbek legyünk. Igen, szerintem ez egy picit így az életkorom előrehaladásával is jön, hogy azt érzem, hogy az a fajta szigorú, szakmai ajánlásokon alapuló, de az emberi esendőséget nem annyira figyelembe vevő megközelítés, ez nem működik. Tehát az egyéni tanácsadáson és vállalati workshopokon is azt érzem, hogy annyira esendő az ember, és mindenki nagyon hálás, hogyha úgy segítünk neki egy picit egészségesebben élni, vagy jobban táplálkozni, hogy ez nem egy büntetés, hanem egy ilyen közös kíváncsisággal, lelkesedéssel teli utazás, amiben én egy útikalauz vagyok, nem egy hajcsár. És 2 kötetes útikalauz, ugye itt említettük már többször, de azért mondjuk is ki, hogy az első könyved az a Rost jó című könyv. Igen. És ebből jött utána, ugye, hát egyrészt folytatás, másrészt egy picit másik téma. Amikor te találkoztál ezzel az egész kvázi világgal a betegséget kapcsán, akkor gondolom nem pont a tájékoztatás hiánya, vagy az elérhető információk hiánya is volt, ami motivált, hogy megírd az első könyved. Igen, ugye az Egy Csepp Figyelem Alapítvány segítséget adtunk ahhoz, hogy lehet megelőzni, meg a már kialakult betegséget mondjuk életmóddal kezelni. És azt vettem észre, hogy ugye megvannak ezek az általános alapelvek, és ezekben például a rostról mindig ugye beszélünk, hogy a rost az nagyon fontos. Rostban gazdag táplálkoz. Egyen több rostot. De hogy de tényleg senki nem tudta, hogy ez az egész, ez micsoda, és hogy ezt hogy kell csinálni. Tehát mi az, hogy együnk több rostot? Tehát, hogy nem volt hozzá magyar szakirodalom, ezt mindig el szoktam mondani, hogy egy könyvet találtam magyarul, az volt a cím, hogy Székrekedés, ami kifejezetten a rostokra koncentrált. Úgyhogy ez nagyon inspiráló volt, és az is inspirált, hogy magában a táplálkozástudományban is egy nagy változáson ment keresztül pont ez a rost téma, kitalált, vagy nem kitaláltak, hanem ezt itt most újra kezdem. És az is inspirált, hogy a táplálkozástudományban is egy nagy változás volt ezen a téren,
új rostokat neveztek el, új kategóriájú vegyületek kerültek be a rostok közé, és ugye ezeket nem követte le a közélet, vagy a fogyasztói tájékoztatás, úgyhogy erre vállalkoztam, ebbe vágtam a fejszémet, hogy akkor ez az ismeretterjesztő pionír, ez én leszek itt Magyarországon. Igen, és egyébként nem is eltérő annyira a két szakmád, ezen gondolkoztam, amíg beszéltél, mert hogy egyrészt van egy tudományos háttere ennek a témának, amivel foglalkozol, ugye a mikrobiomtudomány és a hozzátartozó részek, de hogy az indítatás, hogy ez érthető legyen, átad, és legyen egyfajta személyes kapcsolódás az emberekkel, meg azokkal, akiket rajtad kívül, és ez mindegyikünk érint, az meg valószínű, hogy a HR-es múltadból is jön. Igen, sőt, még talán annyi adalék, hogy ugye én HR szoftverekkel foglalkoztam, és ott, mint HR rendszerszervező, az volt a feladatom, hogy a felhasználó, aki egy laikus, és a programozó, aki meg egy nagyon-nagyon másmilyen gondolkodású szakember, hogy köztük egyfajta tolmácsként közvetítsek, és ezt a hidat én alkossam, és gyakorlatilag ugyanez van most is, csak más a téma. A rostok és a mikrobiom, úgyhogy nem is váltottam. Nem vagy pályelhagyó, csak másik területen. Igen. Erre még nem is gondoltam, de valóban így van. Picit beszélgessünk arról, hogy ugye most már 2 kötetet írtál meg, hogy mennyiben más a könyvírás, mint mondjuk a gyakorlati dietetikusi pálya, vagy napi szintű munka. Nyilván más. Nagyon más, és ebben az 5 évvel ezelőtti a Rost jó, és most a mikrobiom támogatása és a rostudatos táplálkozás témájú kötet az is eltér jellegében. Ugye a dietetikusi szakmában az én fő tevékenységem az most jelenleg az egyéni tanácsadás és a vállalati egészségprogramok tartása. És ez egy-egy olyan rövid kis opusz, amikor az ember odamegy, megpróbálja abban a rendelkezésre álló időben, vagy a hozzáforduló klienseknél elérni ezt a megértést, a motiváció kialakítását, a közös vibe vagy jó hangulat megalapozását, és akkor utána ez a kapcsolat már nem olyan intenzív. Egy cikkírás, az is szintén egy pár órás munka. A könyvírásban én azt tartottam, főleg most így ebben a pillanatban a legnagyobb kihívásnak, hogy nagyon hosszasan és sok témán keresztül kell úgy szólni az olvasóhoz, hogy ne veszítse el az érdeklődését. Ugye ez szerintem ma különösen nagy kihívás, hogy elérni azt, hogy olvasható legyen, és el is olvassák azt, amit írunk, mert mindenki hozzászokott a nagyon rövid tartalmakhoz. Mit tapasztalsz? Nyilván rengeteg emberrel dolgozol, meg találkozol, és próbálsz közvetíteni egyfajta egészségtudatos életmódot vagy irányt. Tapasztalsz változást, amióta mondjuk praktizálsz, hogy van változás az emberekben, köztudatban, arra nézve, hogy mennyire akarnak rostudatosan vagy egészségtudatosan élni? Abszolút. Nagyon nagy divat lett most a longevity, tehát az egészséges élettartam meghosszabbítás, hogy ez nem az élettartam meghosszabbítás, hanem az életminőségnek a javítása az egészség tényezők javításával. Ez egy nagyon karakteres és erős trend most, amiben ugye a mikrobiom támogatás egy kiemelt fókuszt kap. A másik pedig az, hogy a közösségi média nekünk szerintem szakembereknek segít is, meg is nehezíti a dolgunkat. Mindenki nagyon sok mindent tud, pici infomorzsákat, hajlamosak sokan egy adott irányban minden olyan információt, ami megerősíti a hiedelmüket elfogadni, és ezt néha nehéz megrengetni. És pont ebben segít nekem az, hogy edukatív, ismeretterjesztő tartalmakat írok, és néha már most is, még ugye a második könyv megjelenése előtt, azt várom, hogy... Várjunk, most úgy beszélünk, hogy van. Már megjelent? Ja, jó, ki fog jönni, jó? Bocsánat. Akkor most újra kezdem, igen. Valahonnan. Tehát már a második könyv megjelenése óta, vagy valami. Tehát most a második könyv megjelenése óta nagyon örülök annak, hogy tudom mondani a pácienseknek, vagy a vállalati egészségprogramokban, hogy na akkor az a rész, ahol arról írok, hogy hogyan hat mondjuk a mikrobiom akár a termékenységre, vagy a kognitív képességekre, vagy a pszichés állapotra, na akkor azt olvassa el, mert mondjuk nincs az adott esemény kapcsán idő, hogy mindent részletesen elmeséljek. Ugye, ahogy te 2 dolgot is most, ahogy beszéltél, kiemelnék. Az egyik az, hogy, és köszönöm, hogy felhoztad, hogy rengeteg tartalom, rengeteg információ kering most. Sok esetben
tudományosan megalapozott, vagy félinformációk vannak benne, amivel szerintem ti dietetikusok, szakemberek nagyon sokszor találkoztok, hogy már annyi az információ, hogy inkább rendet kell tenni a fejekben, és nem átadni valamit. Így van. Tehát nem úgy érkezik valaki, hogy hát semmit sem tudok, Igen. hanem hogy úgy hallottam a fehérjebevitelről, az időablakos étkezésről, a vegánságról, a sporttáplálkozásról, és akkor ezt próbáljuk egy picit rendbe tenni. A másik, ami nekem nagyon fontos, és a mikrobiom téma választása mellett szóló érv volt, hogy ez most egy annyira új téma, hogy nagyon sok felelőtlen ígéretet hallanak az érdeklődők, hogy akkor ha most elmegyek tesztelni, ez fog történni, vagy ezzel és ezzel a készítménnyel, akkor most nekem helyreáll a mikrobiomom. Tehát eleve olyan alapinformációk tévesek, amik súlyos százezerekbe kerülnek utána annak, aki mondjuk elindul egy ilyen irányba. Úgyhogy szerintem itt még ebben a témában az ismeret átadás vagy pontosítás az sokkal nagyobb feladat, mint mondjuk egy táplálkozási trend kapcsán, hogy most akkor éppen mennyi fehérjét kell enni. Itt ugye említetted az Egy Csepp alapítványt, és azt, Várjál, hogy... még egyszer kezdjük el. Egy csepp figyelem. Mindig csak ők nagyon. Említetted már a beszélgetésben az Egy Csepp Figyelem alapítványt és kezdeményezést, ugye itt elég gyorsan beleugrottál fiatal dietetikusként, vagy pályakezdő dietetikusként egy olyan irányba, ami nagy tömegeket szólít meg, vagy leginkább az edukálásra helyezi a hangsúlyt. Hogy ez tudatos döntés volt nálad, vagy így egymás után jöttek az események? Jöttek az események, mert ugye már hallgató dietetikusként ajánlottak be az Egy Csepp Figyelem alapítványba, ott pedig egy annyira színes programkavalkád volt, tényleg a Magyarország cukormentes tortája program, lakossági szűrések, Egy Csepp Világnap, ami egy 6-8 ezer fős családi rendezvény, szűrőprogram, gyógyszerész találkozó, tehát mindenféle terület, ahol gyakorlatilag a cukorbetegség és az egészséges életmód köré szerveződve minden műfajban kipróbálhattam magam, és ez teljesen beszippantott. És itt nem csak dietetikusként, hanem a HR szakemberi vénámat kihasználva is tudtam segíteni. Úgyhogy ezért tartott ez ilyen hosszú-hosszú évekig, mert nagyon jól éreztem magam. Átugorva itt a mikrobiom témára, meg ugye erre a tudományterületre, ami most már azt hiszem talán így a fő kutatási területed, vagy fővonal, amit képviselsz. Mennyire inspirálódsz nemzetközi kutatóktól, mennyire követed figyelemmel, nyilván szükséges, de hogy mennyire elérhető itthon is már egy csomó tartalom, vagy mennyire szükséges még figyelned a nemzetközi újdonságokat, kutatásokat? Hát gyakorlatilag szinte csak külföldi anyagokból tudtam kiindulni. Én itt a dietetikusi végzettségemre specifikus szakmai képzésként 2 külföldi egyetemnek a kurzusát végeztem el, mert nincs ilyen még Magyarországon, a magyar felsőoktatási intézményekben vagy képzőközpontokban, és hát a szakirodalom több százas listája is alapvetően szinte mind angol, néhány német nyelvű. Van most már ebben a témában magyar nyelven elérhető ismeretterjesztő tartalom, jelennek meg sorban könyvek, fordítanak le külföldi kiadványokat, de az én forrásom az jelenleg a nemzetközi tudományos élet. Van egy nagyon klassz társaság, egy nemzetközi tudományos társaság a pre- és probiotikumok témájában, és az ő összes online rendezvényüket, podcastjukat, blogjukat, mindent követek, mert ott zajlanak az események náluk nagyon aktuálisan. Mi motivál abban, hogy így ebbe tényleg minden mélységbe beleásol, nem sajnálsz se időt, se energiát, tehát hogy valamiért az érződik, ahogy beszélsz és olvasva a könyved is, hogy annyira motivál ez a téma, és annyira szereted. Igen, ez nekem teljes flow. Fantasztikus szerintem az emberi mikrobiom, és valahogy azt érzem, hogy olyanok vagyunk, mint amikor, tudom én, kikötött a Kolumbusz, nem tudta, hogy hol van, de hogy egy új földrészen, és hogy még az első lépéseket tesszük csak meg, vagy mint ha belenézünk egy távcsőbe, és kitárul az univerzum összes csodája, és érezzük, hogy még nagyon sok minden van, amit nem tudunk, de hogy minden egyes információ az egy óriási aha élmény. És én valahogy azt érzem, hogy ezt a lelkesedést, meg kíváncsiságot, ezt nagyon-nagyon szeretném, ha más is át tudná élni,
és azt mondja, hogy úristen, ezzel is összefügg a mikrobiom, hogy na nem igaz, ezt is tudja, tehát, hogy ez szerintem egy fantasztikus téma, kifogyhatatlan Ez gyakorlatilag. érződik, ahogy írsz és beszélsz róla, viszont most ugye nagyon nagy távlatokról beszéltünk eddig, viszont hogyha picit jobban megismerünk, akkor ugye azt is tudjuk, hogy 2 gyermekes édesanyja vagy. Igen. Ugye a mikrokörnyezetedben egyébként ezt mennyire sikerült átadni, vagy mennyire teszteltél rajtuk bármit? Hát szegények abszolút tesztalanyok voltak, ugye most 19 és 17 éves a 2 gyermekem, és hát ők egészen picikoruktól már ebben nőttek bele, hogy én akkor frissen végzett dietetikusként rajtuk próbáltam ki mindent, tehát gyakorlatilag az, ahogy ők táplálkoznak, azok a választásaik, amik még tinédzserként is így a mindennapokban jellemzőek, azok szerintem érezhetően a befolyásomból erednek, és ezt remélem is. Tehát az, hogy bármilyen zöldséget megesznek, vagy tudják, hogy mi az, hogy rost, mi az, hogy mikrobiom. Néha mondják is, jó, anya, tudjuk, oké, mikrobiom. Úgyhogy igen, és ez a férjem mindennapi étrendjére is igaz. Úgyhogy én azt hiszem, hogy sikerült otthon bevezetni, de ez nem azt jelenti, hogy valami bigott módon akkor mondjuk ők nem esznek fagyit, vagy nem esznek édességet. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy amit a könyvben sugallok, vagy leírok, javaslok, ugyanazt hitelesen otthon is tudom képviselni. Hogy egy picit legyünk magunkkal türelmesek, mindenki esendő, ez nem egy szigorú kampánydiéta, hanem egy fenntartható életmód. Ez érdekes, amit mondasz, mert ugye a Bukkiadónál is több dietetikus szerzőnk van, és minden dietetikus szakemberrel beszélgetve szinte mindenki ezt hangsúlyozza, hogy akkor érhető el hosszú távú életmódba beépíthető változtatás, ha ebbe van egyfajta természetesség, vagy nem egy ilyen kell-kényszer, hanem egy értésen alapuló, időbetelő dolog ez. Igen. És amit még így visszatérve az előző kérdésedre, ez is egy trend, hogy mi szakemberek ezt sugalljuk, és mondjuk, és hangsúlyozzuk, hogy nem az a jó étrend, ami x grammos, vagy a makrókat így kell követni, vagy ezt nem lehet benne, mert innentől kezdve előbb-utóbb bukik a történet, és nem fogják tudni betartani, meg nem is kell betartani. Sok anyuka szerintem most irigykedve hallgatott egyébként, hogy nagy kamasz gyerekeid úgy esznek, ami egészséges, és nem kell őket nyaggatni, vagy értik, hogy mi történik. Ez attól is lehet, hogy tapasztalták magukon azt, hogy sokkal jobban érzik magukat, vagy egy személyes példán keresztül tudtad nekik mutatni. Szerintem mind a kettő. Tehát amikor ez egy téma otthon, akkor ő is más szemmel tekint mondjuk akár a korosztályának az étrendjére. Tehát ők mesélik néha, hogy képzeljem el, hogy mennyi kólát vagy energiaitalt isznak a többiek, vagy a gyors éttermi menü kapcsán, hogy hát hogy tudnak ilyet tenni, és amikor néha ők is esznek ilyet, akkor megérzik a saját testükön, mert aki hozzászokott egy mikrobiom támogató rostudatos étrendhez, az érezni fogja, hogy ha más teszik, az nem feltétlenül jó. És ugye, ami a könyvben is szerepel, hogy a mikrobiom képes alkalmazkodni, és rugalmasan reagálni a környezeti kihívásokra, de a test ugyanúgy azt is jelzi, hogyha valami nem jó neki. Beszéltünk itt ugye az első könyvedről, a második könyvről. Van egyébként terved, vagy most nyilván nagyon friss még a második könyvnek az élete, de hogy már egyébként elkezdtél írni újat, vagy látsz esetleg olyan irányt, amiben tovább kutatnál, meg írnál? Tehát, ahogy az előbb mondtam, a mikrobiom az kifogyhatatlan téma, csak hogyha ezt most otthon meghallgatják, akkor nem tudom, mit fognak szólni egy újabb könyv ötletére. Vannak még szerintem témák a tarsolyomban, szívesen közre is működnék más szakemberrel, úgyhogy majd meglátjuk, mit hoz a jövő, de nem tettem pontot a mikrobiom téma végére, mert még nagyon sok olyan dolog van, amiről még lehet, hogy én se tudok, de következő években új ismereteink lesznek erről a témáról. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. A könyv elérhető a book.hu webáruházban és az összes nagyobb könyvterjesztőnél, és köszönjük szépen. Én is köszönöm.